fit all that in them jeans. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, woo. Wiggle, wiggle, woo. Míg a kettesen dobl a kettővel a gép táján Mini, Milodik Moci, tessék figyelni! Jöjjön a gyorsulás! Tettünk vissza! Mióta ott figyelgeti a paramétereket, és nagyon jól szól a vas! Nézzük, hogy mit tud az utcai, ezzel szemben sejtett, hogy mit, de figyelj! Ennyi! Megnézzük rendesen a csóval, meg fogja pucolni. Azt a kurva! Megsírtam, bocsánat, elnézést, egy tapsot kérem. VRX-ek következők, szavaztok! Norwood Racing Team az egyes pályán matrica szerint nevekedték, nem tudom, HU82. Nem tudom, a kilét éte. Azt hittem, a Subaru-ra leesik a csomagtör felé, de nem. Nem az első követ, aki nem azt mondja, hogy ennek gyönyörű hangja van ezeknek az autóknak. Szeretem én a turbókat és szeretem én a V8-asokat és szeretem minden hangot, még a Vadetta hangját is szeretem, ami mondani motor az jó. Teljesen gyárinak tűnik a szár. Nos, ahogy láttam a startban, ismét csodák következnek, de nézzük azért az előző időt. Mind a kettő nagyon komoly kocsi, de Fapuba sokkal erősebb kategória. Mind a kettő nagyon erős, de hogyha valami négy kerékkel elnézést kérek, hogy nem ejtem jól a neveket, gyerekek. Szedecsek Peti az egyesen hűvös Fegyelörgő!
azt a leborult szivar végig, gyerekek. Azt a szevasztok. Nagy Flórián, kérem szépen. Intrepidben. Automata lesz, ahogy finoman erőzgeti előre. És első kerékre hajt. Jól mennek. BMW viszont elindul. És a kollégái megpróbálnak ragasztó szalag segítségével lényegűleg. Letörpolter természetesen a szín. És a pillangó szeleket öblögeti nagyon szépen. Az acskó beülött, annyi segítek, piros lámpát kapott. Srácok is jól ismerik egymást egyébként. És nagyon mennek a kis okádon. Na, kérem szépen, a kis Seat Opel, mind a kettő turbós, a Seat is, meg az Opel is, ki színos ellenfél lesz. És sokat múlik a start! De mindenütt ötlenek le. És a kis Seat Opel kérem szépen eltegyen. Most a motorsport, nem idegesítem, mert mindent ér. A duct tape a jó barátja. Kevin Faterja segített, 12 éves volt a pofában, ért a fényfogó. Akkor Isten kapja nagyon jól tartó magát, ő lesz a végére! ...538-an nagyon várjuk Vadász István. Hátsó kerekes vagy a rizsrakéta első kerékkel, kérem szépen. Ez itt a kérdés, nem más. A következőben Milano Dolfe Balázs 7-20-al, 4-20-al Edik Kronabiter ellen. Erik elmen. Előre gyorsulgat a BMW, és ezáltal 100%-ot tovább Ódon Laci. Ez is nagyon jó. Lassan ideülhetni a rajtót, 4 óra kvalifikáció, autós kvalifikáció még, és utána a kvalifikációt lezárjuk, összesítőt, közben lehet még azért menni, de már ugye az nem számít igazából a kategória helyének megszerzésébe. Az nagyon szó. Meg ez az autó. Az is. Ott meg a meg a kék más között. Az egész családnak 3 gyerekkel. Hogy mi? Ja, de hát aztán nézzük, hogy összehasonlítják. Mondtam, hogy jól megy a Honda. Ne nézzél rá, egyet nagyon jól megy, ne nézd meg az idejét. Elment rohadtul az a kis Honda.